Szerbusztok, sziasztok, mindenkinek kellemes napot kívánok! A mai videómban egy cukisággal fogok érkezni, ugyanis nem másról fogunk beszélni, mint a Cronus Zenről. Ugye a Cronus Zen a mai napig vita van róla, hogy ez most csalásnak minősül, vagy nem minősül csalásnak, undetected-e, vagy nem. Én ugye interneten nem sok videót találtam róla, ilyen magyar videót, úgyhogy úgy döntöttem, hogy én csinálok róla egyet, ugyanis én vettem egy ilyet, kipróbáltam egy pár játékba, és elmondom a véleményemet erről az eszközről, de először is beszéljünk róla, hogy mi mégis a Cronus Zen. Ugye a Blue Ride Electronic gyártja ezt az eszközt, 2013-ban Cronus Max néven futott, akkor még ilyen USB formájában tudtad megvenni ezt a cuccot, amit ugye bedugtál a PlayStation 5-be vagy a PC-be, és Bluetooth kapcsolaton keresztül tudtad párosítani a kontrollerrel ezt a kis cuccot, és akkor így tudtál játszani. Mert ugyanis mire való ez a cucc, ugye játékok közbeni scriptek, illetve makrók futtatására való ez a kis eszköz, csalás. Ugye nagyon-nagyon ellentmondásos az eszköz, ugyanis a multiplayeres versenyjátékokban sokan vitatkoznak, hogy hát ugye a stabilizátor meg a visszarugásgátló az csalásnak minősül. Na most már a Cronus Zen azt nyilatkozta, és azt mondta, hogy ő azért gyártja ezt a cuccot, hogy fogyatékkal élő emberek is tudjanak játszani konzollal, illetve olyan játékokkal is tudjuk játszani, tehát így konzolosok, amik kontrollerrel egy kicsit nehezebb. És akkor ugye jött a cáfolat, hogy valóban, tehát így, és akkor ugye elolvasták a doboz alját, hogy Rapid Fire, Jump Stabilizer, Aim Assist, Hair Trigger, Drop Shot, Anti-Recoil, Weapon Swap, Straffe Fire Quick, Scope Auto Run, Sniper Hot Breath, Aim a Boost, és etc. etc. Hát mondjuk Aim Assistot nem tudom, hogy hol használunk stratégiai játékban például. Na. És akkor ugye a Cronus Zen elméletileg utána az új terméket már úgy gyártotta, hogy a dobozon ez a felirat nem volt rajta. Na most már én egy hónapja vásároltam ezt a terméket, tehát ugyanúgy rajta van. Úgyhogy nyilvánvaló amúgy, hogy a csalóeszközként árusítják, tehát ez nem kétség szerintem, de mondjuk én kipróbáltam ezeket, majd el fogom mondani, hogy mi a tapasztalatom. De először is bemutatom nektek az eszközt. Ugye, ő itt a paciens, így néz ki, külső adapter, ugye a konzol és a kontroller között helyezkedik el, és akkor ugye úgy működik. Ugye ez a két gombocska tűnik fel mindenkinek elsőnek, ugye a jobb oldali az a programváltó gomb, ezzel tudod váltogatni a programokat, a bal oldali gomb az a Bluetooth gomb, tehát nem muszáj rádugni a kontrollert, tudod Bluetoothon keresztül is üzemeltetni. Illetve itt van egy C-kábel csatlakozó, ide dugod be a PlayStation 5-et, majd ebbe az USB csatlakozóba dugod be a kontrollert, és így tudod párosítani a konzollal. Láthatod, hogy itt van egy ilyen kis visszajelző lámpa, ez zölden világít, hogyha minden oké. Alul van két USB csatlakozó, billentyű, illetve egér, teljesen opcionális, hogy melyiket hova dugod be. Itt is van két visszajelző lámpácska, hogyha fókuszálna a kamera, akkor látszódna is, így, ott lehet látni. Illetve van neki egy kijelzője, ahol látod, hogy milyen programot futtatsz, illetve van a másik oldalt is egy C csatlakozója, ez a programozói csatlakozó, tehát így kell rádugni a számítógépre, letölteni a hozzávaló programot, és akkor így tudod beüzemelni és programokat rakni rá, de persze majd mutatok róla a videót, hogy mi hogy működik, illetve alul van neki egy reset gombja, illetve párosító gombként is üzemel.
Hát ennyi a Chronos Zenről lényegében, és akkor én elmondanám a tapasztalatomat erről. Én használtam Rainbow Six Siege-ba, Fortnite-ba, Rocket League-be, illetve Battlefield-ben. Nem fókuszál a kamera. Na most már, ezek a csalások, ez amúgy fönn van Chronos Zen oldalon is, tehát ezek nagyon könnyen hozzá lehet férni. Őszintén megmondom nektek, ez szerintem nem minősül csalásnak. Én sokkal rosszabbul játszottam ezekkel, mint Kronusz nélkül. De komolyan. Nem egy nagy segítség. Tehát én szerintem, de amúgy a PlayStation is engedi ezeket használni, ugyanis minden játékban használtam, és nem szólt érte. Egyszer kaptam egy figyelmeztetést, ugyanis én PlayStation-ön Rainbow Six Siege-ba ugye csak konzolosokkal játszom, és hát én úgy döntöttem, hogy hát én kipróbálom a billentyűn az egér kombót, hogy megnézem, hogy mégis hogy működik. Nagyon jól átjátszom ugye a billentyű egeret akadálymentesen, csak egy óra múlva jött a ban, hogy hello. Hogyha a billentyű egérrel akarok játszani, akkor váltsak át crossplay-re, mert konzolosok ellen ez csalásnak minősül, és az egész akuntomat törölni fogják. És ebből kifolyólag akarom is mondani, hogyha valakit rajta kapnak csaláson, az egész akuntodat törlik. Jó? Tehát a PlayStation account, vagy Xbox, vagy akármilyen akuntodat így letörlik, és kezdheted előről. Lényegében ennyi. Még annyit mondanék, hogy nekem a kontrolleremet egy kicsit megbolondította. Tehát én mióta ezt használtam, azóta a kontrollerem nem tölt föl. Ez nem tudom miért van, ez mondjuk lehet, hogy a kontrollerem ment tönkre, de passz. Aztán van a másik fajta csalás, ugye? Amit nem a Chronos Zen oldalán találunk meg, hanem különféle oldalakon, Discord szervereken, ugyanis ezek fű alatt működnek, ugyanis egy-két ember azért rájött a pénzkeresési lehetőségre, és rájött, hogy ez jó üzlet. Őket ugye hacker programozóknak hívjuk, és ők már bizony kemény csalásokat csinálnak hozzá, VH-t ugye rendes hajmokat. Én kettővel beszéltem, az egyik 150 000-ért, a másik 300 000-ért árulja a csalást. Úgyhogy, de persze ott el kell döntened azt, hogy az illető az most tényleg programozó, és tényleg olyan csalást ad el neked, vagy nem. Tehát azért ott nagyon óvatosan kell ezt csinálni, hogy te most kidobsz 300 000 forintot, és még plusz az akuntodat is törlik, mert detekted ugye a csalás. De persze én mondjuk nem adnék ki 150-et, meg 300-as csalásért. De hát ezt mindenki maga dönti el. Lényegében szerintem ennyi erről, és akkor bemutatnám, hogy hogyan kell csatlakoztatni, illetve felismertetni, programokat rakni rá, és stb. No, akkor álljunk neki. Kis átalakítást végzek ittem. Így, né? És akkor így látható a történet. No. No. Ugye ahhoz, hogy fel tud ismertetni a Chronos zenedet, első alkalommal is le kell töltened ezt az Zen Studiót. Majd, ha ez megvan, akkor megnyitod. Elnézést, csak összemaszatoltam a szemüvegem. Úgyni. Ugye ezt fogja kiírni neked. Rámész, hogy oké. Ugye? Megint ki fogja írni. Bedugod legfelülre az USB-C-t. A számítógépbe bedugod, és ezt az oldalt fogja neked kiadni.
hallod majd, hogy a számítógép felismeri, etc. etc. Rámész, hogy launch. Nem fogja megtalálni, ugyanis alul a gombot hosszan megnyomod, hosszan kell nyomni, és mindjárt mutatom, hogy mit fog neked kidobni. Most én véletlen megnyomtam az oldalsó gombot, a Bluetooth gombot, ugye? Hosszan nyomod. Megint megnyomtam, ezt fogja neked kidobni. Zen Bootloader, azt fogja neked kiírni az eszköz, és láthatod, hogy egyből meg is találta a hozzávaló frissítést. És akkor lefrissíted. Ugye freeware kell hozzá. Start over, készen van. Ne jegy meg, ugyanazt fogja kiírni. Most megfogod, és átdugod a programozóiba. Ugyanezt adja ki. És látod, hogy már ki is dobálta a programokat. Ezt nyugodtan leixelheted. És most már boldogan tudsz rá programot rakni. Ugye itt van a programmer, nekem 2 darab van rajta. Itt is vannak ugye programok, ezek a gyáriak, ezek a gyári programok, amiket a library-ba találsz, ez meg ilyen szabadúszók csinálják, de lényegében mindegyik ugyanaz tudja, Norecoil, Rapidfire és etc. etc. Például ide beírjuk, hogy R6. Ja, és itt letöltünk egy Defendert, vagy egy Attackert. Így, hogyha rákattintasz, akkor be fog dobni téged egy Discord szerverre. Ja, igen, már másik monitorra dobta, jó van, nem is baj, hanem itt van egy olyan, hogy letöltés. Be fog dobni neked egy ilyen programsort. Ja, itt az. Na, bedobta neked ugye a programsort. Ezt amúgy te is tudod, ha értesz egy kicsit a programozáshoz, ezt te is át tudod variálni kedved szerint. Bemész a programerbe, itt nem fog megjelenni, hanem rá kell menni, és itt fog megjelenni. Erre rámész, ide behúzod, itt van egy play gomb, ezt mindig meg kell csinálni, ha törölsz. Ha ráraksz programot, ezt mindig rá kell nyomni, különben nem fogja véglegesíteni. Itt van, hogy switched, végzett, bezárhatod lényegében a programot, ezt nem mentjük, és akkor lehúzzuk. Most viszont bajba vagyok, mert a PlayStation be kéne kapcsolni. Pillanatot kérek. Itt a PlayStation. Közben engedett a szék. Bekapcsoljuk a monitort. És akkor most kell egy olyan, hogy hoppáré, mellé nyújtom. Itt vagyok. Mondjuk jó lesz ez is, ja. És akkor bedugjuk belépünk a játékba. Most az a baj, hogy mint mondtam, nekem megbolondította a kontrolleremet, úgyhogy nem biztos, hogy meg fogom tudni mutatni a működését.
meg azt most nem tudom megmutatni a kábelt, mert nekem át van fűzve a monitoron a kábel. De ide bedugom a PlayStation-t. Jó? Így. Lényeg, hogy az a Zen ikon legyen legelől. Hogyha nem az van, hanem egy programon van rajta, akkor nem fog párosodni az eszköz a kontrollerrel. Illetve, hát ez szívás, mert ezt most ki kell húzni minden. Van ám kuperál, gyerekek. Bedugjuk az USB-be, ugye a kontroller USB-be. És bedugjuk a PlayStation-be. No, bemegyünk egy ilyen shooting range-be. És akkor lehet, hogy én ezt telefonnal fogom nektek kamerázni, és akkor majd úgy utólag bevágom a képet. Valahogy így. Így, ne? És kiválasztom, mit tudom, egy operátort. És mindjárt összepárosítjuk az eszközt. Ugye megnyomjuk alul egyszer a reset gombot, és akkor mutatom nektek a kontrollert. Elkezd pirosan világítani, megnyomod, és ugye összepárosítottad a zennel, de még a konzollal nincsen, hanem kilépsz, belépsz az access menübe, belelépsz, és kétszer mind a két joystickot egyszerre lenyomod. És ugye csinál egy ilyen glitchet, akkor párosítva van az eszköz. Vissza belépsz, és akkor itt már tudod váltani, hogy itt van például pont a sledge-el vagyunk. Ugye megnyomod a ravaszgombot, illetve és úgy tudod váltani. Így meg, hogyha lenyomod a ravaszgombot, illetve a menügombot talán, nem tudom mi ez, akkor tudod állítani a különböző módokat. Itt van például az anti-recoil, és akkor beállítjuk, mit tudom én, 38-ra, ezt túlmentem. Láthatjuk, hogy egy kicsit oldalra húz. Még mindig fölfele megy. Így már viszonylag jó.
Elnézést, csak hívogatnak itt. Na, hát ennyire tudod körülbelül beállítani az antirekoilt. Tehát ezt mondtam, hogy lényegében ez nem antirekoil, hanem csak picikét enyhíti a recoilt. De egy idő után elkezd rángatni a fegyver. Illetve vannak benne ugye különböző módok. Itt van például a mód, itt van, hogy Church, Straffe, be tudod onnolni, és akkor be tudod állítani, hogy milyen gyorsan gugolászon neked az illető, hogyha mit tudom én, lősz. Látod? Oldalra mozog, és akkor így ilyen kis izék. De hát ugye, hogyha ezt csinálja a karaktered, akkor nyilván ugye te is rosszabbul célzol. Akkor megmutatom nektek az aim assistot. Mód. Elég rosszul látni amúgy a felvételen. Elnézést kérek érte. Hol van az aim? Ugye be lehet nincs is, mi? Nincs. Ez más hol van? Nincs ebbe aim, de tök mindegy. Tehát ha bekapcsolod egyáltalán nem is működik. No. Hát lényegében ennyi amúgy a beüzemelése. Elég, hogyha már megtapasztaltad, akkor elég gyorsan be tudod üzemelni. A billentyűt nem mutatom meg, mert kapok megint egy bant, úgyhogy ja. Remélem mindent el tudtam róla nektek mondani. Ha tetszett a videó, akkor dobj egy lájkot, iratkozz fel, hanem akkor nem. Köszi szépen, hogy megnézted. További szép napot kívánok nektek. Sziasztok!